tegnap volt egy hete, hogy elkezdtük csinálni. Úgyhogy ez a második hétnek a második napja. Elég jól állunk, ugye a gyújtás közben ez lekerült, mert azon kell egy kicsit forrazgatni. És megint megjött egy halommotyó hozzá. Azt mondja, rendeltem új bovdeneket, mert a régiek azok elégmenthetetlennek bizonyultak. És még rendeltem egy pár motyót, amik itt vannak valahol. Rendeltem másik benzincsap hollandert, meg a bovdenek végére ezeket az apró kis lezáró szemeket, amik ilyen csavarral foghatóak meg. Úgyhogy a mai terv az, hogy felkerül a másik lánc a túloldalra, megint leveszem a tankot, az még csak úgy a helyére van épp, hogy téve. Leveszem az oldalburkolatokat, bekötöm az összes bovdent, beleért a dekompresszort és a hátsó féket, és hogyha fent vannak a bovdenek, akkor már csak annyi van hátra, hogy felrakjuk a helyére a gyújtást. Ez a halottabbik. Valószínűleg ez is életképes, de ez néz ki rosszabbul. Meg ez igazából ez csak a 20 wattos. De volt a másik blokkon egy, amelyiknek teljesen rendben van a kábelezése. Illetve ennek csak az hiányzik, hogy a két világító tekercs közti átkötés az itt nincsen meg. Meg innen lejött ez a piros kábel a gyújtó tekercsről. Viszont ez a nagyobbik tekercses, ez egy, mindjárt ráfokuszál, ez egy 30 wattos tekercs. Úgyhogy ezt fogja megkapni. Nem mint a nagyon sokat számítan egy ilyen motornál, hogy milyen a világítás, mert nem tervezünk vele este sehova menni. De ha már van kettő, akkor miért ne a nagyobb teljesítményt tegyük fel. Úgyhogy még arra várunk, hogy még a Standardnak a hegesztése elkészül, mert ugye arról hiányzik a rugónak a beakasztó része, és akkor fel lehet már rakni a Standard is, mert mondjuk Standard nélkül elég körülményes lenne indítani. Úgyhogy itt tartunk most, szépen rendben van mindene. Itt ezek még csak úgy össze vannak dobálva, de hamarosan elvileg teljesen kész. Úgyhogy jöjjön most ez. Új bovden, átraktam rá ezt a kicsit patinás, de régebbi fajta spanulót. Egyrészt, hogy szimmetrikus legyen, meg másrészt annyira fényes volt, ami az ujjon volt, hogy nagyon bután mutatott, meg az nem egy kézzel tekerhető anyával volt megoldva, hanem az egy rendes 10 mm-es befogású anyával volt, úgyhogy inkább ezzel teszem össze. Igazából úgy lesz egységesen patinás a kormány. Ugye azt mondtam az elején, hogy nem cél az, hogy minden csillogjon, villogjon. Úgyhogy az látszik is. És most akkor ide be kell tenni azt a picike szemet. Ezt betesszük ide a helyére. És akkor szépen végigvezetjük az útján. Itt átfűzzük, és akkor végül ide kell a csavarós zárószem. És akkor már van hátsó fékünk is. Úgyhogy most ez fog jönni. Na, hát egész jól állunk, úgy néz ki. Mindjárt mutatom a részleteket. De most így azért már egész kompletten néz ki. Ugye? Azt mondja, egy részről vannak fékeink. Elől-hátul. Van dekompresszorunk. Be van minden bovdenezve, fognak is a fékek. Vannak láncaink, mind a kettő fent van a helyében, van állítva a feszessége, úgyhogy most fel van rakva az oldalidom is. Ja, benn van a benzincsap a helyén, bent van a benzinszűrő, össze van kötve a karburátor a benzincsappal, úgyhogy igazából már csak a gyújtást kell feltenni. És hát azt még meg kell csinálni, és utána mehet fel. Utána megkap egy kis benzint, aztán megpróbáljuk beindítani. Meglátjuk, mit tud. Úgyhogy még egy
Ilyen takarítgatás a legvégén, amikor már mindennel kész vagyok, az még jönni fog. Még mindenhol, ahol hozzáférek, meg ahol kell, meg még a láncok nincsenek bekenve. Úgyhogy itt tart most a sztori. Úgyhogy 8 napja vettük. 8 napja készül így esténként 1-2 órát. Szerintem egészen kulturált lett. Na, azt mondja, ha minden igaz, ma csütörtök van, tehát akkor ez a második hétnek a 4. napja, amikor készül a gép. Talán egyedül tegnap nem volt nagy haladás, sok minden nem történt rajta. Ugye azt már most mutogattam, hogy mi hogy áll rajta, de most itt vagyunk, és akkor az utolsó hozzávaló is elkészült, a gyújtás. Most ugye az volt az eredeti terv, hogy a 30 wattos erősebb tekercses gyújtás fog felkerülni, csak itt, na mindjárt ráfókuszál. Ugye itt kiderültek dolgok, például ez nagyon csúnya, de itt ugye a jeladó tekercs az eléggé repedezett a gyanta körülötte, meg hát nem is néz ki jól. De még nagyobb baj volt, hogy maga a gyújtó tekercsnek a szála az hát... Most nem elég neki se, hogy a fény. Na, most jó lesz. Szóval a gyújtó tekercs az elég szarul néz ki, és azt megismertük, és az szakadt. Úgyhogy azt nem tudtuk életbe tartani. Szóval rosszabb volt maga az álló résznek az alja, a jeladó is, meg rosszabb volt maga a tekercs is. A világító tekercsek azok biztos, hogy jók rajta, úgyhogy ebből még lehet azért gyújtást csinálni. Meg ugye a jeladót azt nem mértük ki, csak egyszerűen rosszul néz ki. De ugye ott volt a másik gyújtás, ez ugye a 20 wattos. Ennek megmértük az összes tekercsit, egyik se szakadt. A gyújtó tekercs az sokkal jobb, mint a másiknak. Sokkal jobb, hát működik. Úgyhogy az történt, hogy végülis annak a gyári kábelezését azt megkapta ez a gyújtás. Úgyhogy szépen ráraktuk ez lesz ugye a világító tekercsről, ami lejön. Ugye innen hiányzott talán melyik forrasztás? Na mindegy. Szóval ezzel rendben lettek rakva most a dolgok, meg lett csinálva minden. Ugye ez megy majd ide rá, ezzel a saruval, csak annyi van még, hogy ugye ezen még rajta van ez a gyári bandázsolás, vagy nem tudom, hogy mondjuk ez szépen. Viszont ez kicsit már kezd leválni, viszont valószínűleg ez védte meg attól, hogy ugyanúgy nézzen ki, mint az, mert ugye ez a vékony szálas tekercs, ez hajlamos a sérülésre. Úgyhogy annyit fogok csinálni, hogy ezt még mielőtt felteszem, ez most egy komplet működő gyújtás, ezt még visszaragasztom, hogy ez biztosan vigye még egy pár évig, jó pár évig a gyújtását. És akkor, ha ez vissza van ragasztva, akkor mehet fel a helyére, és akkor azt hittem, hogy ez lesz az utolsó alkatrész, ami felkerül, de ugye kiderült, hogy ez az utolsó előtti alkatrész, mert a stander az még mindig nem készült el. Úgyhogy ha ez is megvan, akkor felment a gyújtás, ugye felrakom a deklit hozzá, és kész. Kivéve a standert, mert a stander az majd később jön. Azt ugye csak fel kell rakni, rá kell rakni a két sasszeget rögzítésnek, beakasztani a stander visszahúzó rogót, és teljesen kész van a motor. És akkor jöhet az indítgatás. Úgyhogy most első körben megragasztom ezt a bandást, vagy mi az Isten. Szóval akkor megy fel majd a gyújtás. A trafó az valahol itt szokott ezeken lenni. Ugye annak az a rögzítőfül, amit most itt a Bovdent akar. De ugye az látszódik is rajta, hogy itt van a rögzítőfül. Az sajnos nincs meg, úgyhogy oda majd valamit majd improvizálunk. Ugye ez így megy fel. És akkor maga a gyújtás elektronika, az meg itt szokott valahol hátul lenni. Annak sincsen meg a rögzítőfüle. Úgyhogy oda is majd valami pici konzolt kell csinálni. Úgyhogy első körben ezt kell először megoldani, hogy ugye oda is legyen valami konzolunk, meg oda is. És akkor ha ez megvan, akkor megy majd fel a gyújtás, csak ugye azon még szárad a gyanta. Igazából ennyi. Most ennek neki kell ugrani, úgyhogy először ide, meg ide kell valami konzolt találnunk. Szerintem ez lesz a nehezebb, mert az nem egy komoly művelet, ezt a furatot összekötni, ezzel egy derékszöggel meg lehet csinálni. Aztán
aztán megy fel minden. Hát, gányperceink következnek. Valamiért azt hittem, hogy biztos, hogy fogok találni itthon egy ilyen bilincset, ami rámegy a mi az Istenre, trafóra. De nincs sehol. Felforgattam az összes dobozt, sehol nem találtam. Úgyhogy most idéglenes megoldásnak, amíg nem tudok egy ilyet szerezni, hogy megnézem, hogy lehet-e rendelni, vagy keresek valahol egy használtat, addig hát egy ilyen Hilti szallagszerű lemezből lett megoldva, ami igazából a funkciót ellátja, meg elég stabil lett, meg nem forog el benne, tehát nagyon jól sikerült pont kiadni a lyukaknak. Nem annyira gáz, de hát azért ez így igénytelen, úgyhogy ez nem fog így maradni. A másik meg ugye, hogy ide kell rakni ezt így. Ugye ezt a furatot kéne összekötni a fülével a gyújtás elektronikának. Azt meg szintén gányolással fogjuk egy kicsit megoldani, mert perpet abból főzünk, ami van. És azt nem is tudom, hogy annak hogy kéne kinéznie. Szerintem ez a lyuk, meg ez pont ki fogja adni azt, ami nekünk kell. Úgyhogy most jön a jó barátunk a Flex, és itt megszabadítjuk a feleslegtől, hogy csak egy ilyen picike konzol legyen belőle. Úgyhogy most egyelőre ezekkel oldjuk meg, aztán később majd kitaláljuk, hogy mit tudunk ezzel csinálni, hogy ennél igényesebb legyen egy fokkal, mert azért az így, hát nem az igazi. Na. Egyébként a két megoldásból ez lett a jobb. Egészen pontos lett a furat is. Jól stimmel, pont itt a váz és betámaszt, úgyhogy ez nem lett annyira rossz. A Hilti szalagos trafórögzítése sokkal jobban zavar. Ez majdhogy nem végleges megoldásnak is megmaradhatna, de azért majd megnézzük, hogy ez gyárilag hogy néz ki, mert most így nincs előttem. Úgyhogy akkor ezt előveszünk 4-es, 5-ös csavarokat, és mehet össze. Végül is ez megtalálta a helyét. Ez elég stabilan fent van. Nem nagyon akar lejönni. Ez elég masszív lett, ez hát igazából elfogadható. Az még mindig gáz, de hát amint tudjuk kicseréljük valami normális megoldásra. Még azt meg sem néztem, hogy ebben megvan a tüske. De jóval megvan. Meg majd egy gyújtókábelt kell valahol kupolnom, de az van itthon. Mindig van egy pár méter, csak soha nem tudom, hogy hol. Úgyhogy meg még egy valami így érdekes, mert ezt meg kéne néznünk, hogy van, szélére jön a kék. Jó. Akkor ebből az irányból van a kék, azt fel is tehetjük igazából, mert az már fixen fent lesz. Csak ezt is valami igényesen kell elvezetgetni majd. De az felismert a helyére. És akkor most már megkötött szerintem a gyanta, most már mehet fel a gyújtás. És hát nagyon közel vagyunk a végéhez, ha minden jól megy. Úgyhogy most tegyük fel a gyújtást a helyére.
Na, és fent van a gyújtásunk. Nem tudom, hogy végleges-e. Ugye a traforögzítés, azt már nagyon sokszor mondtad, de az biztos, hogy nem végleges. Meg hát nem tudjuk, hogy működik-e, úgyhogy szintén nem mondhatjuk azt, hogy végleges. Kell még egy darab gyertyakábel, meg egy gyertyapipát fel kell tenni, és akkor már igazából, ha már a gyertyakábel benn van, akkor már tudunk majd próbálkozni, van-e szikra. Csak mindenképp meg kell várnunk hozzá, hogy legyen sztenderünk is, mert ugye így zárt térben nélkül nagyon körülményes megforgatni a motorját. Úgyhogy most még annyit fogok csinálni, hogy felpróbálom, hogy a oldaltakaró lemez az elfér mindentől szépen, mert ugye nem teljesen gyári módon lett minden rögzítve, hogy valami hibát csináljunk, aztán elvégletőleg így a második hét, negyedik napjára így vége, ennyi lesz. Sokkal több mindent nem tudok már csinálni, mert igazából a standard az még kéne, mielőtt véglegesre szerelek mindent, úgyhogy azt még meg kell várnunk. Úgyhogy most egyelőre ez van. Még nézzük meg azt az oldallemezt. Na, az a jó hír, hogy a lemez is elfér szépen, egész jól mutat. Úgyhogy most már a bal oldal is egészen komplett lett. Tényleg most már nagyon-nagyon közel érzem azt, hogy ez működőképes lesz. Most már csak egy kis szerencse kell nekünk, de igazából eddig is nagyon szerencsésen alakult minden, olyan nagyon nagy megakadásunk nem volt. Jó, mondjuk sokat tesz hozzá, hogy ez egy könnyű típus, tehát ennél ritkán is van olyan, hogy nagyon becsípődik az ember. De azt hiszem mára végeztünk.